mutatok nektek egy nagyon durva bugot C35 HP-n. Játszottam kedvenc szerveremen. Nem ezt. Ejtőernyő, ezt tudjuk, hogy nincs. Játszottam kedvenc szerveremen, mikor ezt a bugot észrevettem. Nagyon durva. Ugye lemegyünk itt a víz alá, nyugodtan úszkálunk, nem kapunk levegőt. És hát lassan elkezd fulladozni. És kijövünk. Meg kell fulladni. Olyan szerveren jó még, ahol feltöltődik a életet, hogyha fulladodol. Itt nem töltődik fel. Meghalunk. Pick up your weapons and fight. Hoppá, töltődik az élet. Wow. Most lemegyünk még egyszer. Prepare for battle. És így teljesen fel lehet tölteni az életet. Na én megyek, mert nem akarok harcolni. Sziasztok!